Az eső nem esik. Szeret bennünket a jó Isten. Azt szeret. Vigyázz otthoniakra is. Most már tényleg aludjunk. Aludjunk. Éljen a szabadság! Éljen! Lassan hajnalodni kezdett. A tábor csatarendbe áll. Tudták, sorsdöntő ütközet lesz a mai. Hirtelen megszólaltak a harci dobok. És a csata kezdetét vette. Lefordult a lováról, és a világ elhomályosult előtte. Azon az estén még egyszer magához tért. Bajtársai körülállták, és hallgatták utolsó szavait. Nem félek a halálból. Az eszme, melyet küzdöttem, nem volt hiába való. A hazáért meghalni, nemes célokért szolgálni, minden ember dicsőségére válni. Szeressétek a földet, tegyetek büszkék arra, hogy magyarnak születtetek. Nincs a világon szerződő dolog, mint a becsület és a jó hív. Földi javak elvesztetnek. Aki maga a becsületét elveszítette, az mindenét elvesztette. Fáradt szemei még egyszer egy utolsó pillantást vetettek a hazaszent földjére, és örökre lecsukódtak. Ott temették el a vérázott a csatamezőn. Petőfi a nap végén ezeket a sorokat írt a naplójával. Thank you.
Attila, Ferenc József segítséget kért az orosztártól. Hajnalú vezetésvel támadja a császári seregre. Tessék csak, tessék! Gonosz idő, gyászos idő, mi lesz velünk? Nem törvény, nem jó dönt már most, hanem az igazság dühös erejére a csatában. Azt jelenti, hogy szabadon álmodhatok,